A műsort úgy állítottam össze, hogy Jézus szenvedésének és halálának a napján egy kicsit végig tudjuk venni a születésétől az életét. Tehát olyan műveket választottam, egyházzenei műveket, amik végig ölelik ezt az egészet. Tehát nem csak a húsvétról van benne szó, hanem a karácsonyi történetről, és egészen a pünkösdig, tehát hogy mi a lényege annak, hogy az ember felszabadulhat a bűneiből. Egy kicsit ilyen furcsa, de valahogy azt gondolom, hogy az a különlegesség, hogy egy lelki utat lehet bejárni. És hogy miért különleges? Mert egyetlen zeneszerző művei. Tehát, hogy nem több, hanem ugyanaz a stílus, egy komoly hívő norvég zeneszerző, aki lélekből is komolyan végig gondolva és hitből megírja a műveit, és ez utána el is ér az emberekhez. Ezért választottam azt a mottót, hogy lélektől lélekig, mert ettől a zeneszerzőtől eljut a hallgatóig a végén. Meghallgattam az interneten, rábukkantam, és beleszerettem a zenéjébe, és főleg kórusműveket ír, és én a vonós négyes is nagyon szeretem, meg a zongoramuzsikát, és ez így együtt van ezen a koncerten. És talán furcsa, mert meg kellett szerettetni a kórussal. Tehát nem volt egyszerű. Nem volt egyszerű, mert nagyon nehezek, sokat kell vele dolgozni, hogy elérjük az élvezet szintjét. Úgyhogy szerintem remélem, hogy sikerült megszerettetni velük. Miért pont nagypénteken? Mert különleges nap. És azért pénteket választottam, mert az én életemben a kegyelemnek nagyon nagy szerepe van. Én hívő ember vagyok, és én úgy gondolom, hogy a kegyelem az, amiért én kiegyensúlyozott tudok lenni, és ezt szeretnénk átadni a hallgatóknak is. Tehát a koncertet mindenkinek ajánljuk, időseknek, fiataloknak, zenekedvelőknek és olyanoknak is, akik nem szoktak ilyen zenét hallgatni, mert érthető és könnyen emészthető zenéről van szó, és nagyon könnyen rá lehet hangolódni. És át kellett fordítanom magyarra, sokszor annyira szimbolikus például az egyiknek az Unicornis Captivatornak a szövege, hogy bele kellett mennem teljesen a középkori világba, hogy most miről énekelünk, és nekem is újat adott. Tehát, hogy ahogy az unikornis, a hidra, meg ezek, hogy mind Jézus jelkép volt régen, és a pelikán, tehát végigveszi az egészet ez a középkori himnusz, és nekem is teljesen új volt. De úgy kellett lefordítanom, hogy én nem vagyok műfordító, de mégis nem szó szerint kellett, hanem hogy a teológiáját át tudjuk adni. Szerintem nagyon fontos, hogy a szöveget megbeszéljük, hogy miről énekelünk. Ezért is a koncerten mindenképpen szeretném, hogy vagy kézbe kerüljön a szöveg, vagy kivetítve, de hogy fontos, hogy a szöveggel együtt a zene eljusson a hallgatókig.